Na, akkor kezdjünk neki a Stanley Parable-nek. Hát egy ilyen végigjátszás sorozatot tervezek, 23 vége van a játéknak, és megpróbálom mindet kihozni. Ebben persze egy guide fog segíteni, ugye PSC Hungarin már játszottam ezzel a játékkal, nem keveset. Rengeteg véget behoztam, de most úgy próbálok így végig hasítani rajta. Végig hasítani? Futkározni nem fogok természetesen. Askant Szalft hoz őszinte részvétem. Köszi, Szikla. Én már most gyászolom magam. Na, és nagyon reménykedem benne egyébként, hogy az elmentésemet nem jegyezte meg. Please just slide there until the computer is... tehát igen, még a számítógép épp hogy látható. Hát... mondjuk így. Micsoda? Aha! Ez semmit nem állítok be szerintem. Várjál. Barátok vagy? Akkor nem lehet, hogy egyel kijebb kéne? Na. Így barátok. Ha még ez van, akkor, vagy lehet, hogy csak ez, nem? Hát ezt kérdezem én is Lidia célra, nem emlékszem, hogy volt korábban. Mindegy, itt van. Addig még egy 9-es számot nem látok, és most nem látok. Most csináltatja meg szerintem velem azt, amit ugye a történet Stanley-vel. Ugye Stanley nevű fiatalemberről szól a cucc. Most kezdi már. Mozgassam addig a csúszkát, ha még abban nem hagyom a csúszkatologatást. Igen, már trollkodik. Which of the two made up words below is the most appealing to you? Mi van? Így marad. Oké. Szót fogadok. Most az egyszer még. Mennyi az idő most? Igen, tudom. Azt nem mondta, hogy adjam meg. Micsoda? Igen. Akkor nem. Nem akarok neked semmit elmondani magamról. Hagyjál békén. Nem kell, köszi. Ha, igen. Ezekre nem emlékszem. Ezek lettek volna korábban. Jaj, csezd meg! Nem jó. Teljes mértékben hogy lehet reszetelni ezt? Majd elmondom, hogy ez nem a játéknak az eleje. Player data, ott van reset settings. Delete save data. Jó. Felejtsétek el, amit eddig láttatok. Majd a vodból kivágom. Subtitle, hát az a baj, a magyar az még mindig hiányzik, pedig kellene. De hát el van. Micsoda? Túl sok minden. Van benne minden varázslatot, képességet el kell olvasni. Na igen, ez az, amit én egy játékban egyébként nem. Nem semmi, de mindezt akkor memorizáld is, meg gyakorold is be. Ezzel a gémmel akkor egymagában el lehet tölteni egy hónapot, mire kiismered. Igen, és akkor csak a kiismerési fázis. Ó, hazudjak! Nem, itt most én titeket veszlek alapul, nem. Ezt már szem állítottam! Á, ez az, na ez nem volt múltkor. Ja, PM. Jó, lefele. Ó, csezd meg. Mennyi van most jelen pillanatban? 37.
Oké, köszi. Na, ez az. Most kezdődnek a dolgok. És tök jó, tehát amit itt állítok, így kép a képben, de állítódik ott is. Zseniális. Na, settings nem tudom, hogy kell-e valami V-fill marad, camera sensitivity marad, invert nem kell, control vibration jöhet, angles, ezt nagyobbra állítom, sőt a legnagyobbra, sőt szerintem a hátteret azt még egy kicsit sötétítem. Hát ugye ennyire. Célkereszt minek? Nem kell lövöldözni. Show of translate labels. Nem kell. Oké, ennyi elég lesz. Na, kezdjük a játékot. This is the story of a man named Stanley. Azt hiszem, én el is vonulhatok így. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. No. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Ez már én vagyok. Na, szóval nagyon röviden eddig. Ugye Stanley? Jó van, beállítottam. Ugye itt dolgozik már évek óta, az a munkája, hogy a monitoron kap utasításokat, hogy most nyom meg mondjuk az M betűt. 34 másodpercig Stanley fogja és nyomva tartja, aztán utána a soron következőt, a J-t 15 másodpercig, és így tel minden napja itt az irodába. Ő egyébként a 427-es alkalmazott, de egyszer csak jön egy olyan nap, amikor nem jön az info, nem nyom meg semmit, úgyhogy elmegy, hogy szétnézzen, hogy mi van. Egyébként hiába állítottam be az időt, az valahogy nem azt reprezentálja, amit én beállítottam, de miatt senki ne legyen meglepve. A narrátorra kell figyelni. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Nem találja a munkatársait, így elmegy a tárgyalóba, hát ha csak egy emlékeztetőt elhagyott, ugye? Menjünk gyorsabban egy kicsikét. Át lehet látni más területekre is. Hopp, ott bekapcsolva hagyták a számítógépet, figyelj, mert ott megy rajta a passziánsz egyébként kajakra. Úgyhogy megyünk az egyenes folyósókon. Amíg... When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Azt mondta a narrátor, hogy menjünk be a jobb oldali ajtón. Nem, most szót fogadunk. Azt csináljuk, amit a narrátor mond, hogy történtek a dolgok. Itt van a tárgyaló. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Ezek is megérnek egy misék, ezek a feliratok itt a kivetítőn vagy ezeken a táblákon. Make sure the slide has a slicker blue graphics in the... What do people want? A dolgok? Mi van oda kisatírozva?
Happy Feelings. És aki ezt felírta, az kihúzta, és azt írta azt, hogy James, ki vagy rúgva. Szóval mint egy irodában, de nincs itt senki, úgyhogy menni kell a főnökhöz, hogy mi történt. És itt egy lépcső. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Fölfele kell mennünk, mert ott van a főnök. Szia zsemlekutya, hali-hali. Oké, hol a főnök irodája? Valahol itt kell lennie. Megvan. Ez elég főnökinek néz ki. A felső polcokról a könyveket hogy veszik le, azt nem tudom. Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Na 2845 mondta a narrátor, és be is üthetnénk, de... Be kell ütnünk egyébként, más nincs, várja. Hiszen máshonnan nem nagyon lehet megtudni a kódot. Just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination was 2845. Na igen, itt jön egy agyfricska, tehát hogyha a narrátor azt mondja, de úgyse tudja, hogy ez a kód. 2845. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, ilyen random gombokat nyomta és besötétítettek. Code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Szia, Antik, halli. A narrátor mindig hazudik? Nem, ő az igazat mondja, ő akkor kezd el gajdul, amikor nem követjük az utasításait, úgymond. Szia, Bottaster! Hello. Ja, várjam, erre az arra? Ja, erre. Megint elkéstél? Csak a Baldur's Gate 3-ról maradtál le. Ezt nemrég kezdtük. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Na, hamarosan válaszokat kapunk, hogy mit keresett a főnök irodájának a titkos falai mögött egy lift, ami így leviszi valahova. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. És ott van egy agyirányító létesítmény. Azt, ami oda írva van, azt még nem vesszük figyelembe. De megint megjegyezem, hogy két útvonal volt, ugye? Igen, most szállok alá Mória sötét tárnáiba, és felébreztem a balrogot. Hát, ott van egy gomb, én azt úgy most így megnyomom. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Gyönyörű szép, szerintem ilyen 200 szolos tévékkel körbe van tapétázva a fal. Olyan, mint hogy egy ilyen atom bunker, atomerőműnek a belseje lenne. Vajon lehet ugrani is egyébként, nem, googolni lehet. Ugrani nem lehet? Nem lehet. Ja, kamera. Wow. Hanyasok voltunk mi? 400. Valahol ott leszünk. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Ott a 427-es, ez tényleg ugye az a szoba? Azt nézzük meg még egyszer. Átvált? És igen, az a szoba, ahol ültünk. Igen, köszi Zoli. Szóval itt meglettek figyelve az emberek, egyébként mind a 600-am.
Hoppá. És akkor menjünk. Van még egy gomb, azt szeretjük a gombokat nyomkodni. És valami jön felülről. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Lehet, hogy Stanley azért volt boldog éveken át ezzel az egyszerű munkával, mert irányították az elméjét? No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? Na. Menjünk tovább, amerre vezet a narrátor. Here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Ki van kapcsolva az agyirányító vagy tudatirányító gépezet. Köszönöm szépen, Queen, szia. Van egy pár ilyenem. Ezt nem lehet kapcsolni. For he would dismantle the controls once and for all. Stanley eldöntötte, hogy kikapcsolja a tudatirányító gépet egyszer s mindörökké. Ámen és ávumem. Nem meg vannak itt ilyen ötös számok, amiket meg lehet nyomkodni, csak minek. Parancsra vár a gép. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. És akkor kapcsoljuk ki egyszer s mindörökre a gépet. Megjegyzem még egyszer. Van még egy gomb. Nem volt ideg a sok végigjátszáshoz? Én most pont azokon fogok végig menni. Nem tudom, hogy sikerül-e az összeset, de igyekszem. Ez most ugye az alapértelmezett ending lesz. Was it over? Yes. He had won. He had defeated the machine. Unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Eddig megy le. Eddig. Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. És ez volt egy befejezése. Tehát ez az alapértelmezett végigjátszása a játéknak. Na, és akkor most jönnek majd a problémák. Zoli, még nem láttál belőle semmit, nem tudom mennyire ismered a játékot. Na, kezdődik minden előről, de az egyes végigjátszások alkalmával azért van, amikor valami emléket majd magával hord a narrátor. Semennyire? Na, nagyon jó. Na, akkor menjünk tovább, csak itt közben én magamnak lépkedek, meg ott a guide, hogy kell behozni a különböző végigjátszásokat. Mondom, PC-n nagyon sokat behoztam, mert megcsináltam. Most lesznek majd nekem is új dolgok. A következő nem lesz annyira új, úgyhogy már futok is, nem fogok. Ugyanazt mondja a narrátor egyébként.
What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Igen. Megint bal vagy jobb. Szót fogadunk. He entered the door on his left. Most végig szót fogadunk, kivéve az utolsónál. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs. Ez bírom, hogy futok, akkor is belevág a saját szavába. Mi volt a kód? 2845, igaz? Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Várjál, megvárom, amíg kiírja. Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly mi volt, ha tearing through papers on most? the boss's desk. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy. So he relaxed for a few moments with some calming new age music. Ez van akkor, amikor beütött előbb a kódot, mint hogy ő kimondja, hogy ezért Stanley siet, jó van, semmi baj, nyugodj meg, itt egy kis zene hozzá. Wow, érzem, hogy nyugszok lefele. A lelki sérülésekből, amiket a Baldur's Gate 3 nyújtott be, vagy adott nekem. Na. Ugye megint itt vagyunk ezen a területen. Lift. Az, hogy a lift az nem fog gyorsabban menni. Az nagyjából ugyanolyan gyorsan fog. Egyébként igen, és az ugye az is a mondani valója az előző végigjátszásról, hogy Stanley teljesen magától megmentette az emberiséget a tudatirányítótól, de nem magától, mert mindvégig irányított minket egy narrátor. Majd a nyugi vödör segítja. Megint itt vagyunk ugye a nagy monitorteremben. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Egyébként amikor legelőször játszottam a játékokat, nagyon nem ez volt az első végigjátszásom. Tisztán emlékszem, mi volt az első, majd az is lesz. Van máshol is egyébként egy olyan szoba, mint ami Stanleynek van? Várjál, hol van igen, ott van a miénk, és hát eddig nem véltem felfedezni, hogy többször használták volna ugyanazt a képet. Kinézem a készítőkből, hogy többször használ. Figyelj, ott egy kép beakadt. Ott fönt. Wow, ezt várjuk meg, amíg visszajön. Ott olyan kékes, nem tudom milyen az. Ott van egy kirúgott, szerintem az volt a James vagy mi, aki poénkodott ott a táblánál. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Jaj, ki? 6-20, köszi szépen a raidet, hello, sziasztok! Épp a Stanley Parable második végigjátszását csináljuk. Az első már megvolt az alapértelmezet. Aztán most megyünk a másodikra. Ti mi ott nyomtatok? Nem, láttam, hogy streames, csak az, hogy nem lusta voltam megnézni még a játéknak a nevét is. Eddig itt a Baldur's Gate 3-nak a demója ment, ami megmutatta nekem egyrészt, hogy mennyire zseniális a játék, és hogy mennyire nem fogom én ezt tolni streamben. Sem. És akkor most nemrég áttértünk a Stanleyre. Na, ugye megint itt vagyunk a... mi ez a játék, aki esetleg nem ismerné? Megvárom, még a narrátor befejezi a... izét. Ez az új kiadás. Ez az új kiadás. Konzolra csak az jelent meg. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. Na, Baldur's Gate 3 is love, Baldur's Gate 3 is life. Igen, csak nem nekem. Akkor már inkább a Cyberpunk. Egyébként. Na, egyiket aznak még a világa is közelebb áll hozzám. Szóval a játék amúgy egy FPS nézetben játszható, ilyen walking simulator. Van egy
dolgozó, akinek az a dolga, hogy billentyűzeteket nyomkodjon parancsra, és egyszer csak nem kap infót, hogy mit kell nyomkodnia. Kimegy, mindenki eltűnt az irodában, és a narrátor mondja, hogy Stanley most felment a lépcsőn, Stanley most kiválasztotta a bal ajtón ment át, és ilyenek. De természetesen a játékos másképp is dönthet, és akkor a narrátor másképp mondja a dolgokat. Ezért ebből fakad az, hogy a játéknak valami 23 befejezése van. Addig lehet mixelni a dolgokat. Na és akkor most, ugye az előbb mondtam, hogy itt kikapcsoljuk ezt a tudatmanipulációs gépet. Ahhoz rá kell nyomni ugye az off gombra. His obligation to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Nem, Atusz biztos, tehát én nekem most úgy totálisan azon vagyok, hogy én még streamen kívül sem fogom nyomni a Baldur's Gate 3-at, nem vagyok hajlandó tanulni egy teljes játékrendszert, hogy egy játékkal tudjak játszani. Ilyen szinten. Úgyhogy nem. Na szóval ugye ki kéne kapcsolni, ugye ez volt az egyik végigjátszás, de mi van akkor, ha csak most kapcsoljuk be a tudatirányítógépet? Nem. De hát, de hogy nem aktiváltam semmit. Hoppá. Most a narrátor azt hiszi, hogy mi azért kapcsoltuk be, hogy mi irányítsuk az emberek tudatát. És milyen igaza van? If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are said to explode, eliminating the entire complex. Bekapcsoltuk az önmegsemmisítőt. Let's say 2 minutes. 2 percünk van. De itt mondtam, hogy vannak számok, az zen az egyébként király. Ó, várjál, nem erre. Meg itt vannak még gombok egyébként, amiket azt hiszem lehet nyomkodni. Nem, azokat nem lehet nyomkodni. Megvan a 3-as. Ott van a számláló egyébként fönt. Várj, ez kinyílt, mert ez azt hiszem ez alapvetően le volt zárva. Megvan a 4-es, az 1-es meg a 2-es még hiányzik. Az a baj, nem tudom, hogy hol van. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever. Várj, most a 3 az hol volt? Itt volt fönt. Ez volt az 5-ös? Nem, ez a 4-es. Ő törölt el a munkatársainkat, azért, hogy minket kiszabadítson. Most vallotta be. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock, why not? Ad még időt. Adott még egy másfél percet. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? De ezek a kontroller. Igen, és ahogy sejtettem, semmi hatása nincsenek. Ott is megy a számláló. I mean, look at you, running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this door. Ugye maga rendszer szinten, erre majd mondok valamit erre a nem nehéz játékra, csak hogy mit lehetett itt látni nálam most a Baldur's Gate 3 alatt. Na, van valami még? 3 attempts remaining. You're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. Nem, most már kikapcsoltam teljesen.
This is not a challenge, it's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't. Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. Wow, már rázkodik minden. Big boom and then nothing. No ending here, just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Ez sem az. Another choice. Make it count, or don't. It's all the same to me. All te már kísírta az, hogy viszlát 427-es alkalmazott. Every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say happily ever up. Buff. Oké, megvolt az is. Na, a következő az egy érdekesebb lesz. Ó, akkor még nem láttál semmit, Zoli. Alapvetően szerencsére nem nehéz játék maga a rendszer szinten, sok minden magától értetődő, sok mindent meg kísérletezgetésre hagy a játék, de ha alapból nem bejövős az ilyen CRPG-k, akkor értető, ha ebbe a projektben nem fogsz bele. Nem azért, én szeretem úgymond az RPG-ket, akár a klasszikus RPG-ket, de két dolog egy kicsikét cseszte a csőrömet. Egyrészt a találati rendszer, hogy ilyen 70 meg 80 feletti százalékon miss néha. Ebből az XCOM az kiölte belőlem az ilyen játékok iránti szeretetet. 2. Volt egy harc, aminek 3-szor vagy 4-szer álltam neki rögtön az elején. Vissza az űrhajóba miután, vagy űrhajó? A poliphajóba miután lezuhant, és jönnek a kis agyak. Az hogy kellett volna megcsinálnom? Mert másfele nem lehetett menni. Legalábbis gondolom, hogy nem lehetett másfele menni. Ott meghaltam 4-szer, és akkor mondtam, hogy jó, oké, ebből itt nekem egy elegem van. Úgyhogy ennyi volt. Na, jöhet akkor a harmadik, ami egy kicsikét más lesz. Ugyanazt mondja még itt is a narrátor. Nem. Balanszon kezdtem el. Pontosan azért, gondoltam, hogy azért ezt ismeretet megkövetel, ott csak lesz valami esélyem, de semmi. Hogy haltam meg az agyaknál? Te levertek. Levertek, mint vaka poharat. Ugye itt sincs még mindenki. Na, itt sincs senki a tárgyalóban. Itt is még megyünk. Egyébként ez a játék akkor a legnagyobb fun, amikor mondjuk, hogy ennyit tudtok a játékról, és innentől felfedezitek, hogy mi van akkor, ha erre mész, mi van akkor, ha azt csinálod. És akkor eszméletlen jó dolgok jönnek ki. Titkárnő sincsen sehol. Na megint, hogyha beütöm. Ezt imádom. Oda ment Stanley, bla bla bla, készít, titkos átjárok, készít, de se kellett hütnöm. Zsenna, ezt mondtam nektek, hogy mindig valami így átjön az előző menetből. Való világot kellett volna vetíteni, nekik attól elsorvadtak volna, azt mondom. Az lehet. Én most a Rogue Trader-t játszom, Eltűnnek bossnál vagyok megoldva pár napja, de én élvezem, hogy próbálkozom és szenvedek, mint malac a jégen. Én azt már nem tudom. Tehát ha sokadik próbálkozás és nem sikerül valami, akkor az nekem a kedvet veszi. Igen. Na. Kutyákok kicsit hadakoznak valamint, szerintem éppen... Ja, kapják a kaját. Na. Szóval megint itt van ugye ez a tudatirányító facility. Ott van egy escape. Valaki odaírta. Menjünk arra. Mit szól ez a narrátor? Au. Az elkerülhetetlen erőszakos halálba megyünk. Nem hiszek neki. Wow! Én nem emlékszem most, amikor PS-n nyomtam, akkor az melyik verzió volt, de ez mint a szebb lenne a PS5-ös. Na menjünk tovább, nézzük meg mi lesz. Fura, nekem nem volt ott még különösebb gond, és azt sem lehet mondani, hogy én min maxer lennék. 80%-nál való miss tipikusan asztali szerepjátékos feeling, abban gondol bele, hogy 20 oldalú kocka, ami épül az alapasztali játék, és minden dobásnál 5% esélyed van, hogy fixen elbuksz egy próbát, mert a természetes egyes instant file az jó. De ezért nem az én játékom a Baldur's Gate. Szeretem az RPG, de ennyi, ez nekem már túl hardcore.
At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Ez olyan, mint amikor egyébként a melyik be volt, mindjárt mondom, a Morrowind. Morrowindben is ugye volt az, hogy már az volt, ami már full 3D, meg stb. És akkor lőttél az íjjal. Eltaláltad, lehetett látni, hogy eltaláltad a nyiladdal a 2 méterre lévő nagy rákot, és azt hittek, hogy miss. Mert hiába találtad el grafikusan, akkor is kiszámolta a találati arányt. Na ezt már kivették az Oblivionba, hála Istennek. Hopp, mi van ott? Hát remélhetőleg nem a biztos halál vár Stanleyre, mert Stanley-t... Ó, jaj. Ó, jaj, visszafele meg már nem lehet menni egyébként. Hát... Bátrak ki a szerencse. Töltőképernyő, imádom. Puff. Stabil földet érés egy ilyen kis kosárba. Mozogni kb. Ennyit tudok. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his Hoppa. demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no valahogy a Quake 4 jutott eszembe meg az, amikor a főszereplővel megtörténik az, aminek meg kell történnie. Már nem kellene megtörténnie, de megtörténik. Ajaj. Hoppá, háj, nem akarok meghalni. Hopp. Hé. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated, as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Hoppá. Na, kiszabadultunk, és a narrátor hangja megváltozott. Várj, erre vannak dobozok. Nem tudunk megfogni semmit, vagy arra pakolni, ez nem a teardown. Figyeljetek, ki van írva a játék címe. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Micsoda? Ja, pillanat. Ja, Krista leírta, hogy mi történt pontosan. Úgy kell felfogni, meg azt... Ja, igen, az volt. Micsoda? Úgy kell felfogni, meg asztalnál én is úgy mesélem, hogy oké, hogy eltalálod, de a páncélját nem biztos, hogy átütöd. De az nem azt jelenti, hogy nem talált. Eltalálod, csak szart se ér. Na, az már ismerős dolog az Elden Ringből. Ténymás mentalitás kell hozzá. Egyébként igen. Vizárdal indult és közelharcra bocsátkozott. Én? A lópikulát! Én távolról lőttem a tüzes labdákkal, azok jöttek egyre közelebb, és már nem tudtam hova menekülni. A varázsló kaszt ismeretek nélkül könnyűn is nehéz tud lenni. Úgy mindent értek, barbár gang, let's go, végigvered röhögve az egész játékot, aztán későbbi szinteken az is tud varázsolni. Nem, de engem ez a rendszerismeret, hogy ennyire kell ismerni a RPG rendszert ahhoz, hogy itt normálisan lehet érvényesülni, nekem az vett el most úgy véglegesen a kedvemet a Baldur's Gate-től. Majd ha már nagyon nem lesz játék, amivel tudnék játszani, akkor talán majd belenézek, de ez így nem. Akkor már inkább nyomok még egy Elden Ring menetet. Még egy éven beteljen a végigjátszás. Na és akkor itt most van egy ilyen kis... Ismerős ez a szoba? Itt jöttünk ki, mentünk a folyósón, ott voltak az irodák. Hopp, ki is van írva a cucc, aki szeretné, az el is... Hát ne, inkább így. Az el is olvashatja. Hogy itt van a tervrajza az irodának. Mentünk, és itt jött az egyik legfontosabb hely, az a szoba, a 2 ajtóval. Tehát itt... Ez egy múzeum. A Stanley Parable Múzeumon minden itt van. Itt vannak a képek, amik lógnak a falon. A természetképek. Itt vannak az ajtók, a különböző kis üzékkel, hoppat egy kávésbögre, ami kiömlött. Az irodák, kis irattartók, a különböző gombok. Ja, a különböző hangokkal. Na. Föllégy. Itt vannak a monitorok rajta, a különböző... Azt mondja, mondtam, hogy passziánsz megy az egyik gépen, és hát nem a levegőbe beszéltem, mert szerintem az passziánsz akar lenni. Solitaire oda is van írva. Employer Database.
És ki tudom kapcsolni, de vissza már nem. Installation 62%-nál megállt. Ja igen, de jönni fog a Lies of P, amint a The Last Hero of Nostalgián átmegyek. Itt van a credit lista, kik csinálták a játékot. Kevin Bright volt a narrátor. A női narrátor, az nem tudom ki volt egyébként, de mindegy. És akkor itt ebbe a kis múzeumba szét lehet nézni. Jó étvágyat, Atusz! Ó, ezt a tiktakkolást, ezt órákig tudnám nem hallgatni. A főnöknek az irodája különböző fázisokban. Talán ez volt a legelső. Itt ő volt a második, aztán végül megkapta a kis izé. Mi van ideírva? Screens from the development of the boss office, ja. Erre el tudunk menni. Ó, hogy csesznéd össze magad. Ettől féltem én. Mindjárt megoldom. Még jól tudom, hogy hol a kábel. Jep. Adj ide. Igen, elfelejtettem, hogy izé kábel nélküli üzemmódon van most a gép. Azt, hogy miért tettem így ebbe, azt így nem vágom. Na. Így is mehet. Now then, this elevator for sure will get him right back on track to where he was supposed to be. Narrátornak a hangja. Stanley walked over the bridge. Then he pushed the number 8. Mármint várod, Krisza, hogy nyomd a Lies of P-t, vagy az, hogy én nyomjam a Lies of P-t? Melyiket várod jobban? Nem tudom, hogy hol tartok egyébként a nosztalgiáján. Hoppá, figyelj! Na mi van? Nem akarsz még egyszer bekapcsolni? Nem. Semmi. Lift gombok. De mi a... Na mindegy. Na várj, csak az a kérdés, hogy innen én hogy indítok újra? Hogy manuálisan vagy... Se. Egy irodalmi... This is the level of the William level design son David Wright and the out of space, the strike. William hired to design the full game, through much as the charms and the basic. Vannak olyan képek itt egyébként, amik nem kerültek bele a játékba, de azt ki is emelik. Ott a 427-es iroda. Üveggel lezárva. Megint egy 427-es. Megint egy 427-es. Nem emlékszem, hogy innen van várjunk egy pillanat, múzeum végig. Mindenféleképpen. Tehát itt ezzel most én nem megyek végig. Itt mindenféleképpen az a lényeg, hogy én indítsam újra az egészet. Mi lesz, az megszólal? Inkább, hogy én nyomjam, én vagyok a szólszokba, de... én mi vagyok? De egy akcióban majd magamnak is bezsákolom egyszer. Na. Begin the game again. És akkor ezzel megvolt a múzeum vég. Na, következő... Igen, tudom melyik az. Na. Mehetünk. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Eddig még minden ugyanaz. Itt vannak a természetképek, amiket láttunk a múzeumban. Továbbra is a bal ajtó. Came to a set of 2 open doors. He entered the door on his left. És majd most jön a következő. Ez volt az első végig játszásom, azt hiszem. Amit most fogok csinálni. Ja, be tudnék ide menni, de most nem megyek még. És akkor nem fölfele megyünk, hanem lefele. Vagy upstairs, de nem, lefele megyünk. De mit reagál erre a narrátor? Hopp, ott van még egy. Mi egy, az ott az egy. Nem, semmi se, nem? But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley.
Maybe, he thought to himself, maybe Hoppá, I am látjátok? crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single Mintha moment for no körbe-körbe reason at all. mennénk. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his Vagy feet mégse? when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for Igen, that matter, elgondolkozik azon, these miért rooms were csukódnak be az starting to ajtók look maga pretty után. familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! He yelled. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer. Igen, csak másodképp ismétlődnek a terepek. Nem tudok visszafele menni egyébként, mert bezáródik minden mögöttem. És nem lehet kinyitni. És Stanley azt hiszi, hogy most álmodik. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently float above the ground. És elkezdtünk megemelkedni, mert azt hiszi, hogy repül. És elképzeli a csillagokat. How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. Várj, csak én nem One he tudok was menni. amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice Itt most csak dumálni fog egyébként, mire bármi érdemes is történhetne. This was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself? Believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as Most awake nem merek right dumálni, now mert beszél as a he's narrátor ever is. been in his life. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please, it's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. I am okay. És nem. Stanley began screaming. Please, someone, wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Hogy... This is the story of a woman named Mariella. Aha. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy, this much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind.
I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Hát egy kicsit csúnyább vége lett a dolognak. Nem, ez kevésbé csúnya, mint az előző volt, hogy felrobban minden.